Szóval megérkeztem Blackpoolba, ott van a híres torony, annak a tetején jártam még húgommal annó, de itt Blackpoolba már többször is, több emberrel is. Most egy ilyen hídon, felüljáron megyünk át, éppen lefelé haladok. Leparkoltam az autót, a parkolóautomata az nem akart működni, úgyhogy vagy bünti lesz, vagy nem. Keresek valami étkezőt, és eszek valamit, különben ebben a parkolóban szoktam én megállni régebben. De most ez mögött egy sokkal nagyobb van, és ez mögött álltam meg. Tehát az látszott igazán a térképen, de különben itt szoktam megállni. Itt működik az automata, a másikot nem tudom. Na mindegy. Na, keresek valami kajót, tolok az arcomba egy kis ablakot, és a színes házak, amiket mondtam, igaz, hogy ez egy merőleges utca a tengerre, arra ki fogok tudni menni, csak hogy színesek a házak, hogy messziről ugye meg lehessen különböztetni, így érdekességnek. Jó, hát akkor irány az étkezde, valami ablakot betolok, aztán irány oda ki a partra, a toronyhoz. Szóval lejöttem ide a part közelébe, itt az út túloldalán már a part van, meg a tenger. Így néznek ki itt az épületek. Nagyon sok üzlet üres, nagyon sok hotel üres, de ezt nézzétek, mit találtam. Ha gondoljátok, akkor még jósolnak is nektek. Mindössze egy 10-esbe kerül. Tenyérből. Komolyan. Egy kis fülke az egészet, benéztem. Na mindegy. Megyek tovább. Hamarosan megállok valahol, aztán eszek egyet. Ott meg a stégre épített vidámpark, ilyen gyerekeknek. Ott van a másik. Ott is van egy vidámpark, ilyen stégre épített. Ugye ott is. Utána van még egy stég, arra ki lehet sétálni, körül lehet nézni, érdekesség. És ott van a torony, a Blackpool Tower. Az a nagy piros, amit most pont kitakar a sok kis fehér. Na, igen. Na, nem tudom, mi volt ennek a célja konkrétan, hogy miért építették világító toronynak, vagy nem tudom. Hát most tegnap éjjel ezt láttuk, csak a túloldalról láttuk, és most ezt az oldalát is, és hamarosan közelről is meg tudjuk nézni. Úgyhogy, ja, keresek valami flamót. Szóval pont megy lefelé a víz. Ott van a torony, meg itt mögöttem ezek az áramfejlesztő valamik. Meg a sirályok már kezdenek betalálni, mert látják, hogy kajás edénnyel vagyok. Ez itt a vidámpark. És miután befejeztem az étkezést, ezek a dögök nem támadnak be, akkor utána cipő le, zokni le, és irány a homok, mert itt nem taknyos a homok, tehát itt be lehet szépen sétálni. Szóval elértem a víz szélét, de ez még megy befelé. Még nagyon sokat fog csökkenni a vízszint, és egész ott előtte, a stég előtte el lehet majd sétálni. Ott van ilyen étterem, szórakozó, folyamatosan szól a zene. Van ilyen, ott az egy fagyizó, ott eszegettem már fagyit. Azokat most nem tudom, ajándékboltok. Ott van egy ilyen 10 centes, hát ilyen játékterem, úgymond, ilyen 10 centekért lehet játszani. És itt van mögöttem a torony, a Blackpool torony. Ezek a fekete magas valamik, hát annyira még nem sikerült megsejtenem, ja, habik és bikák, megfejtenem, de ez valami áramot is mintha termelne, de nem vagyok benne biztos, úgy ahogy hajlong és fújja a szél, majdnem, hogy le tud hajolni egész a földig, annyira rugalmasak, ott van még 3, és nem tudom, hogy ez most tényleg termel, nem termel,
nem sikerült még kiderítenem. Ha valaki tudja, akkor videó alatt kíváncsi vagyok, hogy mit tudtok róla. Ez valami tulipánnak hívják igazából, és így néznek ki az épületek. Hát az épületek aljában végig butikok vannak. Ha oda bementek, akkor egy ilyen 20 font körül van a belépő, akkor be tudsz menni a moziba, és a mozi az egy ilyen 4D-be megmutatja ennek a toronynak a történetét, és a legtetejére is föl lehet menni, ott is jártam. Hát ugye a története igazából az építését mutatja be, de úgy konkrétan, hogy mondjam, szöveg nincs, hanem képekbe, és mit tudom, repül egy sirály, és akkor azt követi végig a kamera. Tehát így van megcsinálva. Az, hogy most ez világító torony volt, vagy micsoda, azt nem tudom, vagy hogy működik-e még, mint világító torony, nem tudom. Biztos, hogy valami jelző volt, és jön le a lift. Látjátok? De az alsó részébe oda fölvisz lifttel, és akkor onnantól meg ilyen lépcsőn föl lehet menni 2-3 szintet. Hát mi fölmentünk majdnem a legtetejéig, úgy van, hogy 15 percet lehet fönt lenni, és vagy 5-10 percet, nem tudom pontosan, de a lényeg az, hogy mi vagy egy órát el voltunk ott hugommal, és ezen a felén van egy ilyen, van üveglap, amire rá lehet állni, és lefelé lelátsz magad alatt egész oda. Ott meg ilyen történetek vannak, ilyen nagy márványlapokra ráírva, és akkor valahol onnantól odáig ott egy nagy márványterület van itt előtte, és hírességekről vannak sztorik, történetek leírva, újságcikkek, nem tudom. Tehát annyira nem nézegettem még. Szóval igen, ez itt Blackpool, és várom, hogy menjen le a víz. És hogy most már, amíg itt álltam, már jóval lejjebb ment. Úgyhogy most már lassan lehet besétálni. Lehet, hogy le is megy a nap, viszont ismét egy gyönyörű naplementérek van ígérete, úgy tűnik. Szóval meglátjuk, megvárom. És akkor még mutatom nektek a többi érdekességet. Szóval kijöttem a stégnek a végére, és tegnap este ott voltunk. Aztán utána mentem fel a hegyre. Most egyre jobban megy már le a víz. Ez itt a vége a stégnek, itt van ilyen kávézó, meg minden. Tehát lassan el lehet menni, sétálni itt előtte, a stég előtt. És hát ez elég hosszú. Elég hosszú. Ott a torony, és akkor vannak itt ilyen emlékművek, meg egyebek. Menjünk át oda túloldalra is. Na itt azért egy kicsit naposabb ez az oldal. Egyre lejjebb van. Úgyhogy hamarosan megint lemegyek, sétálok egyet a homokon. Mert az tök jó. Azt úgy szeressem. És akkor vannak ezek a padok itt. Körhinta. Valakinek kell. És akkor így tovább arra. Ki ott a legelején szoktak horgászni, amikor jön föl a víz, mert ugye most már úgy nem lehet, tehát nincs értelme homokba lógatni a pecevotot. Úgyhogy, ja. Szóval ez Blackpool, így néz ki. Bent a városban vannak még érdekességek, körül lehet nézni, de igazából ez a leglátványosabb része az egész helynek. Így érdekesség. Még egy kis érdekesség, itt egy, hát úgy tűnik egy hajó roncs, ami elsüllyedhetett valamikor, ott a hegye, itt meg a hátulja, érdekes. Párszor már voltam itt, és eddig nem tűnt fel,
Különben meg a toronytól errefelé van, szemben ezzel a stéggel. Úgy érdekességnek, hogyha valaki erre jár, akkor ezt meg tudja nézni, és közeleg a naplemente. Most nincs akkora nagy felhő ott a nap környékén, ami elég ígéretes. Ott a Vidám Park, meg ez is Vidám Park, ez a stég. És így látszik végig jó hosszan a parton, hogy azért itt nem kevés épület van. Ahhoz képest, hogy mennyi épület van, alig laknak itt, mert inkább ilyen üdülő városnak mondhatnám. Tehát ahogy végig megyek a kis utcákon, mindenhol ki van írva, hogy bérelhető, bérelhető, bérelhető. Úgyhogy, ja, érdekességnek. Csirályok azok dögivel, és érdekes, most egy vagy kettő szemezett a kajámmal csak, amikor kajáltam, de nem volt olyan vészes. Itt vannak néhányan fémkeresőznek, mások sétálnak. Én meg elsétálok oda. Ott előttem van még valami a homokba, és ez szerintem az esővíz leeresztő a csatornákból. De megnézem közelebbről. Úgyhogy ha van még valami, amit így találok, akkor ezt megmutatom nektek. Szóval srácok, ezzel a pazar naplementével búcsúzom tőletek. Köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek, ez volt a harmadik nap, és hát elég rendesen elfáradtam, fáj mindenem. Úgyhogy most már irány haza, és ennyi volt a kirándulásom. Remélem hamarosan újra el tudok indulni egy hasonló útra, akkor más helyekre fogok ellátogatni, hogy legyen egy kis változatosság, biztos, ami biztos. Úgyhogy, ja, köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek, további szép naplementét. A videó után beteszek még néhány képet valószínűleg. Sziasztok!